Szia! Bűnös vagy? Meséld el egy sztorid, és a végén eldöntöm, hogy ártatlan vagy-e. Ha igen, akkor nyersz egy veled ajándékcsomagot. Követsz minket TikTokon? Szerintem igen. Gimiben borzalmas voltam számvitelből. Abszolút értető. Meg is húztak belőle. Hát ugye ilyenkor küldenek a szülőknek bukásértesítőt. Szóval minden egyes reggel kiálltam a postás elé. Tisztelem az elszántságot. Az komoly. Kiálltam a postás elé, hogy meg ne kapják azt a bukásértesítőt, viszont egyik reggel elaludtam. És apukám vette át a leveleket, és annyira megijedtem, Túl késő. hogy igen, annyira megijedtem, hogy elkezdtem kiszeledni, és akkor átestem a konyhakövön, hogy be kellett vinni a kórházba. Viszont sajnos egy hónappal később küldtek egy újat, úgyhogy bukta lett a vége. Rendben, hát az ítéletem az bűnös. Sajnálom, de a bukásértesítőt elsúnyogni mégsem szép dolog. Viszont a kis baleseted és a követés miatt jár a veled ajándékcsomag. Egyébként tele van rozmaringos hajápoló termékekkel, és a rozmaring segít a hajhullásban. Nyugodtan adj belőle anyukádnak is, úgy gondolom biztos meggyőlt veled a baja annó. Már jó lett az összes haja. Van egy jó sztorid? Írd meg kommentben, és a végén eldöntöm, hogy bűnös vagy ártatlan.